Sziasztok! Én Ered vagyok. Albert Ered. Most fogunk játszani egy repülős játékot. Már próbáltam, de elég nehéz, mert nehéz erre felrepülni a repülővel. Ezt a repülőt választottam ki, meg gondoltam, hogy ebben könnyebb felrepülni, meg kisebb a súlya. Az a kapcsolom a fene. Ez a piros gomb. Mindegy, megnyomom az egészet, lássuk mire való. Jaj, csak nem mondom, megállottam. Még az hiányzott. Jaj, nehéz ebben elindulni, az egyszer biztos. Hogyan fenébe kell elindulni? Valahogy rájövök, de azt hiszem, hogy ezt a játékot nem sokáig fogom játszani, mert itt valami baj. Tehát már nem akar elindulni a repülő. Megnyomom itt valamit. Jaj. Remélem nem elindul a repülő. Hát... Én ezt a játékot nem értem. Segítség! Nem tudok felrepülni. Annika, te tudod? Nem, engem be sem mutat. Tessék? Engem be sem mutat. Ja, és van... Engem be sem mutat? Ja, és van egy testvérem, Anikó, elég semmi. Hetedikes. Tessék. Hát azt hiszem, hogy ez a videó nem lesz hosszú, mert nem tudok elindulni a repülőbe, és nem tudok kimenni ebből. Na most mi lett? Halleluja, ki tudtam menni. Remélem hallatszik a hang. Ezt tudjátok, ennek az első videója. Első, hát már kitettem, vagy jöttet is. Hát igen, ő még nem csinált így hangfelvételre videókat, és nem biztos abban, hogy jól működik-e a hang, és hogy jól... Hallgass, mert te se csináltál. Fogva be. Hallgass, CG. Hát ez a videó biztos, hogy nem lesz hosszabb 5 percnél. Mert most 4 perc, hogyha itt fel tudok repülni, akkor viszem tovább. Ha nem, akkor lőttek.
10 éves vagyok. Repülj fel! Fel! Szintjű madár! Fel, nehogy leessél! Jó! Nehogy leessél! Na, ennek megint lett. Na, hogyha itt felrepülök a 15 km magasságra, az jó. Igaz. Ne. Előtt egy kicsit a, hogy is Azt is tudjátok, remélem, hogy a testvérem milyen lüke. még az, De igaz. igen, a testvéri szeretet. Én azt mondom, hogy inkább... Én azt mondom, hogy inkább ezt a játékot tovább nem játszom. Lehet, hogy kezdek egy Minecraft videó, egy Minecraft sorozatot, vagy egy FIFA sorozatot. Addig is iratkozzatok fel és lájkoljátok az oldalamat. Sziasztok!